Fényes a homlokon. De tegyünk fel egy kis alapozót. De csak viccelek. Sokat kell enni. Kész. Mennyi az a sok? Kilóban mondjam, vagy gramra? Kezdjük el. Minden nap egy energia, az orvos tából tartja. Úgyhogy egy ilyen wannabe wellness versenyzőnek szoktam magamat mondani. Ő pedig a párom, Patrik. A jövendőbelie, nem a párja. Nagyon fontos részlet. Jövendő. Igen, Patrik. A férjem. A jövendőbeli férj. Minél tovább legyen fenntartható az a helyzet, hogy én ne legyek éhes, és ezért... És akkor így, ahogy haladtunk előre, neki mentek lefele a kalóriái, fogyott a szénhidrátja, egyre ingerlékenyebb lett. Hangry lett. Fényes a homlokon. De tegyünk fel egy kis alapozót. De csak viccelek. Megrajzoljam a szemöldököt? Persze. A szemöldökön fölé rajzolhatsz egy másikat. Jó. Vagy ezt lealapozom, és akkor ide egy ilyen nagyon kérdő. De ilyen magasra, csak így. De csak az egyiket, igen. Mint a rocknak. És így. Sziasztok! Én Luca vagyok. Eddig úgy mutatkoztam be, hogy bikini fitness versenyző. Idén wellnessbe fogok indulni, úgyhogy egy ilyen wannabe wellness versenyzőnek szoktam magamat mondani. Ő pedig a párom, Patrik. A jövendőbelie, nem a párja. Nagyon fontos részlet. Jövendő. Igen, Patrik. A férjem. A jövendőbeli férje. A vőlegény. A vőlegénye. Ez a helyes megfogalmazás. Én is testépítő versenyző vagyok. 28 éves. Jó, azért nem. Tudatosan nem esünk. Alapvetően klasszik fizikumban versenyzek, és tavaly volt az első versenyszezon, ami viszonylag sikeres volt, mondhatjuk így. Na, amivel ma készültünk, az egy kérdez-felelek. Luca fogja felolvasni a kérdéseket. Instagramon ilyen névtelen kérdésekes matricát tettem ki, és akkor ott kérdeztetek, ebből én kiválogattam 8-at, hogy azért így legyen időlimit is, és ezeket fogjuk most megválaszolni, így mindketten, mert volt olyan kérdés, ami Patrikra is vonatkozott, de akkor úgy gondoltam, hogy miért ne csinálhatnánk ketten? És igen, belerángattam. És belerángatott. Na, szóval az első kérdés, hogy volt-e valamilyen étkezési zavarod? Kezdjem én? Akkor kezdem én. Soha nem volt étkezési zavarom. Le is kopogom. Legalábbis olyan, amiről tudok. Ugyanis szerintem azért ezt elég nehéz így egy random embernek, aki alapvetően pukkanásnyi fogalma sincsen arról, hogy mit takar egy étkezési zavar, és csak azt látja a tükörben, hogy vékonyabb szeretne lenni, és ezért mindent megtesz. És Hát vagy azért nincs. egy étkezési zavarnak egy idő után tudatában vagy Hát egy eléggé. idő után, de az elején nem. Nekem volt, csináltam óriási nagy hülyeségeket, és hát volt olyan, hogy napi 2-3 almán eldegeltem. Most az okokban nem mennék bele, mert az egy teljesen más videó lenne, és elég hosszú lenne, de igen, küzdöttem hasonló dolgokkal. Most én is lekopogom, de hála az égnek én kvázi gyógyultnak tekinthetem magam. Bár szerintem, hogyha valakinek egyszer volt valamiféle étkezési zavara, akkor vannak olyan trigger pontok, amitől így elég könnyen vissza lehet esni. Igyekszek mentálisan is tudatos lenni, hogy ne essek vissza a gödörbe. És valami jó tanács egy olyannak, aki most jelen pillanatban ilyesmivel küzd? Hát szerintem amúgy fontos az, hogy merjetek segítséget kérni, mert azért egy étkezési zavarnak nagyon-nagyon sok minden lehet a hátterébe, és attól, hogy felismered, a felismerés az első lépés, de hogyha ezt valaki felismeri, attól függetlenül nem biztos, hogy egyedül meg tudja oldani, habár nagyon-nagyon sok jó szakirodalom van erre, és nagyon-nagyon sok jó pszichológiai könyv kvázi, amiből lehet tanulni, de nem biztos, hogy attól függetlenül, hogy tudod az eszközöket, te képes leszel egyedül kimászni belőle.
Következő kérdés, hogy hogy néz ki egy napi étkezésed? Az én napi étkezésem? Hát az viccesen néz ki igazából. Alapvetően elég változó, Mm, ugyanis a munkaidőhöz van leginkább igazítva, és a pihenésem rovására nem szeretem, hogyha nagyon rámegy az étkezésem. Úgyhogy ezért reggelente szoktam bevinni magammal egy csomag műzlit. Van egy ilyen ott fönt, ilyen pufasztott rizses reggeli zappehely, vagy zappehely, vagy ezt minek szokták mondani? Műzli. De nem olyan, mint a Gabonapehely. gabonapehely. Ez a legjobb szó rá, igen. Puffasztott rizses gabonapehely, most arra rákaptam a csokoládésra. Teszem hozzá, én most tömegelés alatt vagyok, és olyan szempontból tök jó makrókkal van megáldva, hogy elég magas a szénhidrát tartalma, nem csak cukor, nem főleg cukor, tehát hogy azért 60%-ban, sőt 80%-ban ugye a rizsből tartalmaz szénhidrátot, és csak 20%-ban cukorból, úgyhogy azért ez nem egy rossz arány, lehetne nyilván jobb is, de ez gyorsan megvan, sokat tudok belőle enni, és tömegelés alatt azért elég fontos a szénhidrátbevitel. Az étkezésem többi része az napi általában 1 kg hús, nyersen mérve, vagy valami plusz köret, ami vagy rizs szokott lenni, vagy tészta, hát főleg rizs vagy tészta, krumpli, de mivel ugye a szénhidrát tartalma annak elég kevés, úgyhogy inkább vagy rizs vagy tészta mostanában. That's it. Hát vacsorára is gabonapehely, ennyi. Hát nekem most jelenleg egyébként eléggé változó, mert folyamatosan csökkentem a kalóriáimat. Pont most voltunk bevásárolni, és nekem most eléggé kvázi limitáltak az ételek, amiket megeszek. Ez azért van, mert szeretném, hogy minél tovább legyen fenntartható az a helyzet, hogy én ne legyek éhes, és ezért viszonylag nagyobb volumenű, viszonylag magas rosttartalmú köreteket szoktam összedobni, hús, illetve igyekszek ilyen táplálékkiegészítőként nem fogyasztani fehérje termékeket, vagy minél kevesebbet igazából csak maximum az íze kedvéért mondjuk a reggeli zabomhoz. Egyébként igyekszek úgymond teljes értékű alapanyagokat használni, ez általában a csirke, zöldség, amíg bele fog férni a zsír fogyasztásomba, addig a csirkecomb is szóba jöhet, halak, disznó, combot is szoktunk csinálni, ilyen tépett Pulled pork. pulled pork, igen, pulled porknak. Reggelire, meg vacsira, meg általában egy ilyen kis zapkását dobok össze, és a zsírbevitelemnek a nagyját, ja, megedzés előttre is, a zsírbevitelemnek a nagyját itt szoktam ellőni étcsoki formájába, vagy magyaróvaj formájába, vagy valamilyen mag formájába, illetve fagyasztott gyümölcsöt szoktam a tetejére tenni, vagy amíg belefér, addig még banánt. Igazából nekem most ennyi, elég egyszerű és elég egyhangú, de abszolút finomakat szoktam egyébként tenni, meg hogyha akarnám, akkor beleférne más is, mert ugye én flexibilis diétázok, illetve makróimat tartom, de hogy így nem gondolom azt, hogy folyamatosan minden napi szinten kéne felcserélnem az élvezetekre azt a tényt, hogy én jól legyek lakva. Ja. Következő kérdés, hogy mennyire kötött az edzésterved? Az én edzéstervem abszolút nem kötött. Igazából csak az van meg, hogy egy nap milyen izomcsoportokra edzek. Ugye nálam ez jelen pillanatban úgy néz ki, hogy egy lábbal kezdek, utána jön egy felsőtest, ami egy mell triceps, egy kis vállal, utána egy hátbiceps, szintén egy kis vállal, és utána pedig megint egy láb és egy pihenőnap. És nyilván az edzésben a gyakorlatokat az alapján szoktam igyekszem nem variálni őket, de ugye azért olyan teremben dolgozok, meg edzek, ahol azért a legtöbb helyen Magyarországon azért limitált a géppark, tehát nincsen az, mint Amerikában, hogy van egy ilyen ordinári nagy hely, ami tele van dobva minden gépből 15-tel, azért itt van az ilyen kisebb termekben mindenből van 1-2, jó esetben 3, de ugye azért csúcsidőben azok foglaltak szoktak lenni, és nyilván ehhez kell igazítani az edzést, hogy azért nagyjából meg lehessen csinálni ezekkel az eszközökkel.
néha fel szoktam cserélni a gyakorlatokat, hogy ne effektív a gyakorlatokat változtassam meg, hanem maximum a sorrendjüket, de ugye az is kihatással van arra, hogy milyen a teljesítményem egy adott edzésen belül, mert hogyha például mondjuk a lábnapon térdfeszítővel kezdek, akkor ott ugye utána egy hack squat jönne nekem, és akkor utána az már ugye kisebb súlyjal fog menni, mert hát ugye az izom azért megkap egy terhelést előtte, ugye elő lesz fárasztva. Ha viszont fordítva kezdem, akkor meg ugye a térdfeszítőnek a rovására fog rámenni, igazából ennyi. Nem ereszteném ennél bőlébre a dolgot. Szóval nekem van egy edzéstervem, amit alapvetően én írtam magamnak, ezt vezettem is ilyen kis Google táblázatba, de hogyha foglalt egy gép, és általában időhiányban vagyok, akkor kénytelen vagyok olyan gyakorlatra cserélni egy adott gyakorlatot, ami hasonló mozgásmintával bír, illetve ugyanaz az izomcsoport lesz fókuszban általa. Nem szoktam egyébként ezzel túlzottan sokszor élni, de van olyan, amikor kénytelen vagyok, mert a terem, ahol edzek, ugyan nagyon jó gépparkkal rendelkezik, véleményem szerint, de nincs mindenből több gép, tehát hogy azért így eléggé limitált, hogyha éppen foglalt. Következő kérdés, hogy hány éves vagy? 28. Szerintem ehhez több minden nem nagyon tudok hozzáfűzni. Én 23. Igen, pedofil vagyok. De hogy pedofil? Jó, hát Az az 5 év. az az 5 év. Az óvodában sok lenne. Milyen szakmában tudnád elképzelni magad, gondolom, ha nem edző lennél? Ilyen nincs. Semmilyenben. De ha kizárt lenne, hogy edző lehess. Semmiben nem tudnám elképzelni. Jó, de, Playboy villafotósként. Alright. Amúgy én szerintem valamilyen tanár lennék. Én is tanározolni felszem. Na, Istenem. Shame on me. Hány kiló és centi vagy? Most ábrándítsak ki mindenkit. 170 cm magas vagyok. 170-171, és jelen pillanatban hát ilyen 85 és 86 kiló között mozgok. Attól függ, mert nem jó itt reggel a mérlegünk, tehát ez sokat számít. Most a mérleg az éppen csere alatt van, úgyhogy ez nem releváns információ. Én elvileg 169 centi vagyok, de előző versenyzésemkor 167-re mértek be, úgyhogy valahol a kettő között. És jelenleg 68-69 között mozog a súlyom a szarmérleg szerint. A szarmérleg szerint. A következő. Mióta vagytok együtt a pároddal? A szaftos témához érkeztünk. Ez egy szaftos téma. Hát, alapvetően, és már lassan közeledünk ugye 2,5 évhez, de volt egy 7 hónapos szünetünk. Ugyanis, nem tudom, mennyire mesézzük ki ezt a témát. Hát mondjad. Ez úgy nézett ki, hogy ugye összejöttünk, tök sokáig együtt voltunk, azért legalább egy év, másfél év valahogy így együtt voltunk, és ugye Luca előtte nem sokkal döntött úgy, hogy megjött a kedve a versenyzéshez, és akkor ő bekészült tavaszra. Én mondtam neki, hogy jól van, oké, csinálja. És akkor így, ahogy haladtunk előre, neki mentek lefele a kalóriái, fogyott a szénhidrátja, egyre ingerlékenyebb hangry lett. Én meg a munkám miatt azért egy kicsit, hát ugye mind a kettőnknek ugye, mind a ketten személyedzők vagyunk, és ugye én még recepciós is vagyok az egyik teremben, ahol dolgozok. És így az időbeosztás az így sajnos elég nehezen volt megoldható, és nem tudtam úgy Luca mellett lenni, ahogy ő azt igényelte volna, és ezt igencsak nehezményezte, ami abszolút jogos. És
És én sem voltam a legjobb passzban, tehát én is elég frusztrált voltam, mert szerettem volna egyről a kettőre jutni. Jó, mondjuk azt, hogy mindketten Mind a ketten frusztráltak idegesek, voltunk, és szarul kommunikáltunk és róla. nagyon szarul kommunikáltunk, és hát ebből nem Netflixen chill lett, hanem főzés és szakítás. Új fogalom. De aztán úgy nézett ki a dolog, hogy 7 hónappal később egyszer csak kaptam egy e-mailt, ami csak azért mókás, mert ugye én letiltottam mindenhonnan Lucát, nem azért, mert haragudtam Először én rá. tiltottalak le. Néhány Aztán helyen, feloldottam. igen. Aztán feloldotta. Én meg letiltottam mindenhol, mert egyszerűen nem akartam követni az életét, nem akartam úgy. Tehát, Aztán feloldott, amikor versenyeztem, és a verseny napján írt nekem, és meg se várta, hogy válaszoljak, hanem vissza letiltott. Én meg full idegbe ott ültem a backstage-be, hogy ezt meg kisívolom. Jó, ez nem úgy, jó. Igen, nem akartam, tehát akkor is azt tapasztaltam rajta, amikor ráírtam, hogy nagyon frusztrált. Tehát, hogy Hát frusztrált volt, és nagyon nem akart velem kommunikálni. De várjál azért, mert lejöttem a színpadról, eltelt egy kis idő, és akkor a Patrik írt, és azt kell tudni róla, hogy kritikus vagyok. nagyon kritikus. És akkor valami ilyesmit kérdezett, hogy lehet egy pár észrevétele. Nem ezt mondtam, nem Vagy ezt mondtam. valami Azt kérdeztem, ilyesmi. hogy mondhatok-e valamit. És akkor erre azt a választ kaptam, szó szerint idézem. Ha olyan patrikosan fogod megfogalmazni, akkor nem. Hát igen, mert kinek van arra szüksége, hogy a backstage-be full idegbe ott ül, tök egyedül, és valaki megkritizálja a színpadon történteket, úgyhogy még hátra van neki egy színpadi szereplése aznap. Csak meg akartam alapvetően tudni, hogy történt-e valami, mert láttam, hogy ugye mezőnyhöz képest egy picit vízesebb volt, és ugye gondoltam, hogy volt valami a háttérben, csak így már nem tudtam megkérdezni sem, mert nagyon feszült volt, és akkor én úgy fogtam fel ezt akkor, hogy nem akar engem semennyire az életében tartani, úgyhogy akkor igazából inkább csak visszatettem a tiltást, és akkor gondoltam, így békességben meg leszünk egymás nélkül. 7 hónappal később, ugye, mikor is volt a verseny? Májusban, és mikor küldted az e-mailt? Augusztus vagy szeptember. Augusztus vége vagy szeptember eleje. Szeptember közepe fele. Közepe fele? Uh-huh. És az volt a mázlia, hogy reggel éppen tartottam a munkámba, és bérletet akartam venni ugye Budapest Go-n, és ugye feldobta a telefon értesítésként, hogy a Budapest Go küldött egy e-mailt. És meg akartam nézni azt az e-mailt, és akkor vettem észre, hogy írt a Luca egy e-mailt, amit még vasárnap, tehát ez egy hétfő reggel volt, és ő vasárnap délután írt nekem egy e-mailt, hogy szeretne velem találkozni és megbeszélni a dolgokat. Tehát olyan jól sikerült megbeszélnünk a dolgokat, hogy azóta el is jegyeztem. Úgyhogy azért az így egy happy end lett. Igen, abszolút. Én azt hittem, hogy elküldesz a melegebb tájakra. Hát benne volt a pakliban, Hát de nem olyan faszi vagyok. Na jó, akkor a következő kérdés is erre irányul. Most már, hogy kiveséztük a dolgokat. Lánykérést meséljük el, hogy történt, és hogy mikor lesz az esküvő. Hú. Ez is egy vicces sztori. Ez is egy érdekes sztori. Temetésen voltunk. Azért ne így kezdjük. Tehát ugye ez egy decemberi sztori, múlt év decemberi értelemszerűen. És Lucának meghalt szegény nagypapája. Elég beteg volt már, és hát ugye eltávozott közülünk, igen. Viszont ugye elég közel voltunk már a karácsonyhoz is, és azért meg Lucának a születésnapjára, tehát a születésnapjának a másnapján ment el a nagypapája, és a temetés után elmentünk, beszélgettünk, ettünk, ittunk, nem alkoholt, csak úgy a kaja mellé, és így közel volt a karácsony, és már amúgy is fontolgattam, hogy hát azért már csak meg kéne már fogni. Ki kéne vonni a forgalomból. Mielőtt még újra szakítok. Még mielőtt újra szakít.
Nem. Tehát, hogy már még a szakítás előtt is bennem volt, hogy én vele szeretném leélni az életemet. És nyilván nem jutottunk el odáig, hogy megkérjem a kezét, meg én alapvetően nem vagyok ez a nagy házassághívő, mert megvan... Képes statisztikákat felhozni arról, hogy mennyi a vállás, és hogy egyébként ennek semmi értelme nincs. Igen, és én azt gondoltam, hogy én soha büdös életben nem leszek egyébként megkérve, maximum majd egyszer akkor, hogyha eleget basztattam, és megunja, és csak azért, hogy jó van, itt van egy gyűrű, ne basztassál többet. Na igen, és megkérdeztem, hogy mit kér karácsonyra. És azt mondta, hogy leánykérést. Na hát ennél nekem több se kellett. Hát ő nyilván viccelt. Ő nyilván viccelt, de én szeretem komolyan venni a dolgokat, meg én a viccből is viccet csinálok. Úgyhogy mondtam neki, tudod mit? Jó van, menjünk el egy gyűrűt nézni. Azt hitte poénkodok. Én azt hittem, hogy vesz egy gyűrűt, odarak ki a fa alá, és azt mondja, nekem neszenek egy gyűrű, itt van a lánykérésed, karácsony ajándék. És ez alapvetően nem egy hagyományos dolog szerintem, hogy a mennyasszony választja ki a saját gyűrűjét, vagy ilyesmi. De jobb, hogy én választottam. De igen, tehát hogy így legalább olyat választott, ami neki tetszik. Nem az van, hogy kap tőlem egy olyan gyűrűt, ami szerintem jól néz ki, ő felveszi, hordja azért, mert tőlem kapta, amúgy meg a háta közepére se kívánja azt a követ, azt ami mondom benne a van. barátnőimnek, hogy ennek a csávónak nincs ízlése. Igen, tehát valószínűleg ezt kaptam volna meg, bár egyébként teszem hozzá, nekem is tetszik, amit választott. De végül ő választotta ki, ugye, és utána hazajöttünk, ő leszaladt a kutyával, leszaladt Narancsal megsétáltatni, följött, és én elrejtettem, hát... Én akkor amúgy már sejtettem, hogy valami lesz. Akkor már sejtettem ezek szerint. Én lementem a kutyával, és egyből a legjobb barátnőimnek írtam Messengeren, meg küldtem egy hangzenet, hogy úristen, most nem tudom, hogy mi van amúgy, mert hogy lehet, hogy csak viccelődünk, de hogy így tök komolynak tűnik, úgyhogy lehet, hogy meg lesz kérve a kezem karácsonykor. És én azt hittem, hogy ha meg is lesz, akkor azt karácsonyig húzza. Úgyhogy amúgy ilyen szempontból nagyon nagy meglepetésként ért. Igen, mert amint följött, levetkőzött, én letérdeltem elé, és hát tipikusan megkértem a kezét, tehát ahogy szokták, tehát hogy azt nem vittem túlzásba, nem lett túlcsicsázva, nem lett egy pezsgőbe dobálós Jó is lett volna a torkom a nakad. Igen, meg hogy süteménybe rejtős, meg fagyiba rejtős, hanem ez a tipikus térdeplős. De azért az is egy kicsit komikus szituáció volt, mert azt látni kellett volna. Komolyan, de ugye nem viccelsz, de ugye komolyan. Ezt nem mondhatod vissza. Ezt szerintem nagyon sokszor megkérdeztem. És elmondtam, hogy ez nem egy visszavonandó dolog, mert én komolyan veszem. Ha 7-szer nem kérdezte meg, akkor egyszer se. Én megmondtam, hogy komolyan. És megkezdtem mondani, hogy komolyan. De igen, tehát végül... Így történt. Hát így történt. Így lett megkérve a keze. Igen. Az eskü meg augusztusban lesz. December 20-án. Mi? Fontos része. Ja, a lánykérés. Na jó, szerintem eléggé megfáradtunk ebbe. Ebben a 8 kérdésben. Igen. Köszönjük, hogy megnéztétek a videót. Hogyha tetszett, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel. Subscribe. Aztán jöhetnek a többi kérdések. Igen. Biztos van a talomban. Majd, hogyha még csinálunk ilyen videót, akkor igen, majd teszek ilyen kérdéses matricát. Addig is legyen csodaszép napotok, vagy estétek éppen, amikor nézitek. Madárcsicsergős, jó reggeletek. Az. Sziasztok! Sziasztok!